Aha. Kedvenc hódunk itt található. Kövess be Twitch-en! És itt vagyunk, srácok. Beértünk a Legendary Animal Territory-ba. Aha. Itt is van az első nyom. Okay. Still a ways. Valamerre. Aha. Itt is vagyunk. Egy kis kaki. You're somewhere. Arra felé lesz a következő nyom. Where? És ez már ugye a legendás hód. Még egy kis bot. Close now. Valamerre erre. Aha. Megmozdult. Itt is van a Legendary Hold. Már azt hittem, hogy nem is lesz meg. Mert nem is láttam. Azt hittem átment a folyón, de aztán hopp, kiderült, hogy nem. Hát ez csudi jó. Meg is van ez is. Köszönöm szépen a figyelmet, srácok. Ha tetszett a videó, akkor mindenképpen dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Mágus voltam. Sziasztok!